San Francisco 1977. És nyilas. Nagyon jó. És a vízjegyek? Halak? Skorpió? Ebbi, nézd, rendőrök! És mit mondunk a rendőröknek? A magánszférához való jogom értelmében nem vagyok köteles engedélyezni, hogy megmotozzon. Ez az. Adj egy kacsit. El se hiszem, hogy metróval megyünk. Oké, akkor menjünk ki az esőre taxira vadászni. Ez jó, Mui. Nem az. Ez tömegközlekedés. Ne ér semmihez, minden csupakoz. Ne nézz senkire, mert pénzt kérnek. Mit mondott előbb az apád? Ne. Gregory, ne csináld, ülj le! San Francisco napjainkban. Szívás? Meddig nyavajogsz még? Nem tudom kiverni a fejemből azt a metrós lányt. Hülye vagyok, utána kellett volna mennem beszélni. Dehogy is, megmondom miért. Oda mész hozzá, mondasz valami szépet, mondjuk, engem néztél, szóval rám vágysz. Egy másodperc múlva már a gázsprét törölheted ki a szemedből. Kösz, már is jobban vagyok. Jó van, én mindig segítek. Na végre, mi tartott eddig? Dharma és Greg. Hogy találtalak meg? Aha. Greg Montgomery, helyettes államügyész, újabb maffia pere. Látod, itt vagy a kitakart arcú pasi mellett. Ez hihetetlen. Tudom. Ez biztos valami égi jel lesz. Dharma Finkelstein. Dharma Finkelstein? Igen, tudom. Az apám zsidó, de Dalai Láma akart lenni. Menjünk. Hová menjünk? Megismerni egymást. Bár lelkiekben már ismerjük egymást, különben nem lennénk itt, de minden más téren rengeteg a bepótolni valónk. Elvesztettelek? Tudom, de az egy másik életben volt, és nem fog megtörténni újra. Szereted az orgonát? Orgonát? Tényleg jól játszik. Ugye? A mexikói kalaptánc lesz nagyon király. Nem gondoltam, hogy szereted a baseball. Nem szeretem, csak az orgona hangját és az üvöltést. Tudtad, hogy bármilyen értelmetlen marhaságot üvölthetsz egy baseball meccsen? Nem. Na, megmutatom. Gyerünk, nagyfiú! Repítsd el a kávéasztalodat Idaho-ba! Próbáld ki te is. Nem, inkább nem. Kopaszpalac! Fésői békát! Hé, kislány! Fogd be! Tessék? Nem hozzád beszélek. De már igen. Tényleg? Ki a franc vagy te? Greg Montgomery, igazságügy. Dönthetsz, vagy elnézést kérsz a hölgytől, vagy elbeszélgetünk a vámhivatalban ezekről a kubai szivarokról. Nem már. Bocs. Semmi gond. Jaj, de édes vagy. Ezelőtt még sohasem fenyegettek meg értem senki. Köszi. Szívesen. Jutalmat érdemelsz. Mire gondolsz? Szereted a pitét? Persze. Gyere.
De a Giants vezet. Ki? San Franciscóban is van ám, Peter. De nem ilyen. Tényleg, ilyen finom pitét még életemben nem ettem. Hogy találtad ezt a helyet? Ó, pár évig Rénóban laktunk, amíg apa megjavította a furgont. Hol tartottam? Egy navahói bölcsnél és egy Gunter nevű fiú. Ó, tényleg. Szóval ez az öregember odajött hozzám, és azt mondta, ha belenézel a lelkitársad szemébe, meg fogod látni a közös utódaitokat. Fura, nem? De... Aha. Belenéztem Gunter szemébe, és a jövő csütörtököt se láttam. Fura, nem? De... Aha. Na és most mit csinálunk? Nem tudom, te mit szoktál? Én, hát nem szoktam Rénóba jönni pitézni. Szóval kezdésnek elkérem a számodat, majd randizunk. Először minden egész jól megy, míg túl sokat nem hívogatlak, ami téged eléggé elkezd zavarni. Ezért késő este hívlak, mert akkor tuti otthon vagy. Felveszed, beijedek, leteszem, visszakeresed a számot, aztán nem tudok többé a szemed elé kerülni. Ezt ne csináljuk. Hidd el, én sem akarom ezt csinálni, főleg veled nem. Ó, bár csak lenne mód arra, hogy kihagyjuk a randizást. Van rá mód. A csárcsot legyen szíves. Ez a mi dalom? Fantasztikus volt. Tudom. Örülök, hogy vártunk vele az esküvőig. Esküvő? El se hiszem. Megörültünk. Aha, de legalább lesz mit mesélni a gyerekeknek. Gyerekeket is akar szülni. Tudom, nem te is szülheted őket. Azt hiszem, lassan aludhatnánk. Aha. Mennyi az idő? Reggel 8. Pont most nyitott a pités. Megyek zuhanyozni. Te is mész? Az elmúlt 8 órában már annyiszor elmentem. Halló? Greg Nacia. Nem, most nincs benne. Én Dharma vagyok. Ki beszél? Ó, hello, Gregory anyukája. Most éppen zuhanyozik, üzen neki valamit? Ebéd önöknél. 1-kor. Ott leszünk. Hát Greg és én. És legyen inkább 2 óra, mert Nevadában vagyunk. Oké, viszlát, Gregory anyukája. Szívem, kivel beszéltél? Az anyukáddal. Mi? Siess, 2-re a szüleidnél kell lennünk. Mi? Oké, csak átöltözöm, és mehetünk is. Szia, Jane! Szia, Dharma! Mi a helyzet? Szakítottam Ivannel! Ez az ő motorja? Ez volt? Már csak kacot! Nekem is van ám hírem. Igen, mi? Férjhez mentem. Nem áll! De, komolyan! Nem áll! Ő itt a férjem, Greg. Hát ez elképesztő. Gratulálok, király! Ha érzelmi gyötrelmeket okozol a barátnőmnek, akkor durván szét fogom rúgni a seggedet.
De jó! Na, befejezem ezt, mielőtt Ivan felébred. Örültem, Greg? Szintén. Gyertek ide! Sziasztok! Greg, bemutatom neked Büdöskét, ő pedig Büdöske kutyája Nuncio. Büdöskének saját kutyája van. Igen, ezt kapta bármicóra. Na, mit gondolsz? Még sosem láttam ehhez foghatót. Király, akkor elértem a célom. Egy pucérnő van a lakásodban. Ebi, hadd mutassak be valakit. Mi? Jaj, bocsika! Mindig levetkőzik, amikor fest. Ő a lakótársa? Nem, az anyám. A pucérnő az anyukád. Van törő közöttök? Szia, szívem! Szia, készül a falfestmény? Ne is mondd, igen meggyűlt a bajom Isten arcával. Szóval ezen a festményen Janis Joplin teremtette Ádámot. Nem fogod elhinni. Mit? Férjhez mentem. Nem már! De komolyan! Dharma! Ebi, bemutatom a férjemet, Greget. Ó, de jó ezt kimondani. Greg! Nagyon gratulálok! Köszönöm. Jó gondját fogom viselni a lányának. Add a kezed. Ó, ezt imádom. Add a kezed, oké. Hosszú életvonal, ez jó. Jaj, mit csinálok? Biztos szerelmeskednétek. Ó, éppen most megyünk Greg szüleihez. Szívem, van még annyi időnk? Ilyen, ha nem jössz vissza, akkor megeszem az almát. Hello. Kitalálom, ő az apád. Igen, róla mintázom Ádámot. Figyú, Dharma, ha esetleg Larry újra kijönne, mondjátok, hogy csak együtt éltek, jó? Nem miattad, Greg. Larry ellenzi a házasságot, nem bírja elviselni, hogy a szerelmet is kisajátítja a fasiszta állam. Szia, kicsikém! Szia, Larry! Ádám vagyok. Hallottam! Larry? Ő itt, Greg. Igen, és épp szerelmeskedni készülnek, úgyhogy mennünk kéne. Hajrá! Szerinted is aranyos? Ügyvédet érzek. Mennünk kéne. Ó, egy pillanat. Egy pillanatig is félek itt egyedül. Finkelstein? Edward, hogy is hívják a zsidó barátunkat? Gottlieb, drágám. Tényleg, Gottlieb? Ismered őt? Nem, amúgy nem zsidónak neveltek. Az apám egyházat alapított, de senki sem jött el. Csak az adóhatóság. És egyébként mióta randiztok? Mi nem randizunk. Oh. Házasok vagyunk. Tessék? Azt mondta, hogy... Hallottam. Tudom, hogy nagyon hirtelen jött, de kérlek, bízzatok bennem. Én szeretem ezt a nőt, és még sosem voltam ilyen boldog. Szóval utálni fognak? Dharma, kérlek, bízd ezt rám. Anya, apa, higgyetek nekem, helyesen döntöttem. Úristen, terhes. Dehogy terhes, csak tegnap találkoztunk. Consuela, egy nagy adag viszkit kérek. Greg, beszélhetek veled egy percet? Nem. Amit mondani akarsz, azt mondhatod Dharma előtt. Jó van. Őszintén szólva az anyád és én hazudnánk, ha azt mondanánk, hogy nyugodtak vagyunk. És tényleg nem akarlak megbántani. Karma? Dharma? Mindegy. Dharma. Te nem egészen olyan típusú lány vagy, mint akivel a fiunkat elképzeltük. Hogy mondhatod ezt? Nem tudsz róla semmit. Igazad van. Dharma? Mesélj magadról. Nos, kutyákat idomítok napközben, és jogát tanítok este. Ennyi elég volt. Nektek az abszolút nem számít semmit, hogy szerelmes vagyok. Gregory, ez nem a szerelemről szól. Mert mi másról szólna akkor a házasság? Nem tudom, kérdezd apádat. Maguk nem szerelmesek. Most nem a mi házasságunkról beszélünk. Ó, pedig kéne. Igazából én sem ismerem túl jól magukat, de mikor feküdtek le utoljára? Dharma,
Elég lesz. De csak segíteni akartam. Tudom, szívem, csak próbáljuk meg inkább enni. Ezt meg halasszuk későbbre. Remek javaslat. Valóban. Finom a lazac. Mindig így szokta készíteni? Nagyon Úgy finom. tudom, hogy igen. Ó, Bunny vett egy saját golfkocsit. Benzineset? Tudják, csinálhatnák akár a szabadban is. Darma. De most komolyan, egy nagy mezőn, ahol lebukhatnak. Hát ez nem ment túl fényesen. Nem, remek volt. Főleg, amikor azt javasoltad anyámnak, hogy zuhanymasszázsal próbáljon elmenni. Ugyan már, Greg, külön hálószobájuk van. Darma, térj észhez. Nem mondhatsz csak úgy akármit embereknek. Miért nem? Miért nem? Mert mi van, ha éppen az igazságügyminiszterre vacsorázunk? Neki állsz a béltisztításról csacsogni. Komolyan mondom, Greg, a szex nagyon jót tenne az apádnak. A fenébe, Darma! Ha nem tudod visszafogni magad, akkor komoly problémáink lesznek. De ne üvölts vele! Nem üvöltök, csak szeretném, ha megértenéd. Mit értsek meg? Hogy azért vettél feleségül, aki vagyok, és most egy teljesen más emberré akarsz alakítani? Igen? Igen? Vagyis nem, csak néha-néha. Erre én képtelen vagyok, mert ez egy nagy hazugság. Nem lehet mindig őszintének lenni. De lehet. No, igen? Igen, talán te is kipróbálhatnád. Őszinte leszek, olyan vagy, mint egy gyerek. Gyerek? Igen, annyira nem tudod moderálni magad, mint egy 3 éves. Ó, kiszállok. Nem szállsz ki. De kiszállok. Oké, szállj ki. Tényleg kidobsz? Megjöttünk. Ó. Ma a kanapén alszol, kis haver. Képzeld, ma otthon fogok aludni. Jó. Oké. És ne hívj fel! Nincs is telefonod! Pedig tudtam, hogy ő az igazi. Megértelek, fiam. Tudom, hogy ez nagyon nehéz neked. Kötöttetek házassági szerződést? Kösz, hogy segítesz. Ez elnézést. Szerinted most aláírna egyet? Anya! Edward. Felhívom Gottliebet. Anya, azt hiszem nem érted. Szeretem őt. Gregory, ha fontos neked ez a lány, most rögtön elválsz tőle. Hogy mondhatsz ilyet? Fiam, ismerem a fajtáját. Bölcsésznek tanultam. Higgy nekem, miután évekig politikai vacsorákra kísérgetne téged, ahol mindig mosolyognia kell. Már csak egy üveg sárdonné tenné boldoggá, egy Neiman Marcus katalógus és egy gigantikus adag válium. Gondolom én. Pardon. Pedig tudtam, hogy ő az igazi. Tudom, édes, talán egyszer ő lesz. Pont erre való a reinkarnáció. Nem hiszem el, hogy a lányom férhez ment egy ügyvédhez. Nyugodj meg, Larry. Ez a te hibád, Ebi? Vegyünk neki játékkonyhát, mi baj lehet belőle? Én voltam, aki férjhez ment, Larry, már felnőttem. Tudom, kicsim. De nem akarom, hogy kerítéssel körbevett házban lakj, és hogy autóval vidd a gyerekeket a foci edzésre. Ugyan? Ennél azért jobban neveltünk. Hova mész? Elmegyek fagyizni. Most tettél egy rakás perecet. A sós volt. Édesre vágyom. Ó, lehet, hogy egy kicsit engednem kéne neki. Te is biztos sokszor engedtél Larrynek. Hát, nem igazán. Ha igen, akkor se sokáig. Az apád elvesztette a rövidtávú memóriáját 1972-ben. Bár csak tudnám, mit tegyek. Ó, kicsi. Dharma, tudod mit? A te életed, és nem szólhatok bele, hogyan éld. De egy dolgot tudok, nagyon fontos, hogy olyas valakivel légy, aki elfogad olyannak, amilyen vagy. Igen. Fagyi. Tényleg. Érted, mit mondok? Hát persze. Ha ilyen őrült a lány, akkor biztosan kell tudnod, hogy ő az igazi. Igazad lehet. De honnan lehet tudni, hogy ő az?
Megfogtál. Volt egyszer egy csajom, ugyanígy szerelem első látásra. Azt hittem, vele élem le az életemet. 24 órával később egy radiátorhoz voltam bilincselve, és a vesémet próbálta kivenni. Jó volt beszélgetni. Bármikor, mindig segítek. Szétverjük a kocsiját? Ne. Szakadékba lökjük. Jane! Na, mégis mit tegyünk? Nem tudom. Tényleg nem tudom. Akkor marad a te módszered. Légy türelmes, majd az univerzum mutat. Úristen, pont most mutatta meg. Greg! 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 Lehet-e Greg? Vagy Paul? Bill? Mi tartott eddig? Nem már! De komolyan. Magyar hangok. Major Melinda, Lux Ádám, Menszátor Magdolna, Varga T. József, Rátonyi Hajni, Faragó András, Solecki Janka, Holnándor. Magyar szöveg Blahut Viktor, hangmérnök Gyapjas Károly, vágó Katona Edith, gyártásvezető Bogdán Anikó, szinkronrendező Dóci Orsolya. A szinkron a Comedy Central megbízásából a Balog Mix stúdióban készült.